Kevin Jacksonnak hívják az urat, Sötét nappalok fényes éjszakájának szerzője ő, és ez a betegszervezetnek is neve. A betegszervezet 3 évvel ezelőtt alakult, és nagyon-nagyon sok segítséget kapott a betegszervezetessel, mint a egészség egészségű, és a Évával nagyon régóta nagyon jó kapcsolatban vagyunk, Boldogórával is. Kevin indítatásáról majd többet a beszélgetésből én fogok tolmácsolni. Ha kérdésük van bármilyen szinten, azt nagyon szívesen megválaszoljuk. Utolgos engedelmükkel videófelvétel készül, nem önökről a beszélgetésről, weblapra lesz majd föltéve, és Szeretettel köszöntök mindenkit, Belső Nóra vagyok, a Volt Országos Pszichiátriai és Neurológiai Intézet munkatársa voltam, és a Kevinnel úgy ismerkedtem meg, hogy volt főnökön, Brillár professzor, ő kezelte, mint páciens, tehát a probléma, amiről beszélni fogunk, itt kapcsolódik, ezt úgy kerültem a betegszervezet közelébe, amúgy az a szervezet a bipoláris betegséggel, mint fontos problémát próbálja segíteni, és magam is kapcsolatom a témához. És hát néhány szót a korábban még Kevin is. My name is Kevin Jackson. I wrote a book called Darkest Days, Brightest Nights. And Hungarian, it's Sötét nappalok fényes éjszakák. And I have been taking lithium pills for 11 years. Kevin Jacksonnak hívnak, Sötét nappalok fényes éjszakák címmel írtam egy könyvet, és 11 éve szedek gyógyszert. So the title of the book means that when you're bipolar, everything in your world gets turned completely upside down. You know, when you're manic, when you're high, you hardly ever sleep. You're always energized. But when you're depressed, you know, you never see the light. So it's always like, so when you're high, it's light all the time. And when you're depressed, it's dark all the time. And it completely changes your world. Tehát a sötét nappalok fényes éjszakák azt jelképezi, hogy amikor valaki ebben a betegségben szenved, minden a feje tetejére áll, tehát megfordulnak, az értékrendek megfordulnak a dolgok. Sötét nappalok éppen azért, mert ugye a depressziós szakaszban teljesen másképpen él az ember, és hát fényes éjszakák pedig azért, hogy ez a mániás szakaszt jelképezi, az ember keveset alszik, és az a lényeg ez egésznek, hogy a betegeknek a viselkedés és a beosztása teljesen. Yeah, I want to just some quick patient history. Right, my grandmother's name was Jean Young. Egy kis betegtörténet, Jean Youngnak hívták a nagymamáját. When she was 50 years old, she took a gun off the wall and she committed suicide in the living room of her house. 51 éves korában a házának a nappaliában elővett egy pisztolyt és öngyilkos lett. Before that time, she was misdiagnosed as being a schizophrenic, and she was given all of the wrong kinds of drugs. Ő ezelőtt skizofréniával tévesen lett diagnosztizálva, és mindenféle gyógyszereket kapott, de természetesen nem jókat, nem a jó betegség. Family and friends did not understand her at all. They thought she was being selfish. They thought that she was just being difficult and being basically a selfish person. A körülötte élők barátai félreismerték, elsősorban önzőnek tartották, egy önző léleknek tartották, és hát azt mondták, hogy mindenféle problémákkal küzd. So the question is would my grandmother have killed herself if she would have received the proper care and the proper support from her family and friends? De a helyes kérdés az az, hogy az ő nagymamája meghalt volna, öngyilkos lett volna akkor is, hogyha megfelelő ellátást kapja, és a megfelelő gyógyszereket, és a megfelelő segítséget a problémájához. Ehhez szeretném én ugye azt a szakmai kiegészítést tenni, hogy ez mai napig is nagyon nagy probléma. Bipoláris betegeket, azaz a mániás depressziósokat rendszerint
szakmában jártas emberek is félrediagnosztizálják. Mert mind a mániás szakaszban, mind pedig a depressziós időszakban vannak olyan tünetek, amiket, ahogy szoktuk mondani, keresztmetszeti képen, tehát abban a pillanatban, amikor észleli az orvos, össze lehet keverni sokkal súlyosabb vagy más tehát a skizofrénia tüneteivel, ezt hívjuk pszichózisnak. Téves eszmék, viselkedésbeli anomáliák, olyan gondolatok fogalmazódnak meg a beteg részéről, amelyek ugye azt az érzést keltik, hogy egyszerűen fogalmazni, hogy megbolondult. És ez úgy tűnhet abban a pillanatban, hogy ez a skizofréniának a képe. Ez mai nap is probléma, hogy félre diagnosztizálják ezeket a betegeket, tehát a felismeréssel